Valamikor 3 csapat van, hogy váltogassuk, hogy egy csapat lejátszik a ellenfél, utána cserélődik, hogy kapus tudtam lenni, kapus. Van kesztyűm is, igen. Sokan mesternek szólítottak, az, hogy a becenevem mester lett. Szoktam adni kiabálni, hogy jobbra mennyi, védekezni itt, védekezni ott, gyere vissza, mert ott van pont egy ember üresen, hogy így tudtam adni csinálni. Kedvenc ételem a rakott kell, az, amit nagyon szeretek, a borsos tokányt, azt is azért szeretem, meg káposztás, a túros tészta, francia krémes, azt is szeretem. Valamikor azt szoktam kapni születésnapon orosz krémet, majd mire is szeretem. És nem kávézok. Csak azt mondom, hogy az ember egy idő után észre sem veszi, hogy ilyen sokat utazik. Szeretek végig is utazni. Otthonról számolom, akkor mindenféleképpen egy órát utazok körülbelül a munkahelyemig. Legfőképpen a tájakat szoktam nézni, igen. Az embereket is, minden, igen. Ahova egyszerűen akarnák utazni, az mindenféleképpen Mexikó lenne az egyik. meg a Párizst szeretném majd egyszer megnézni. Volt előtte munkahelyem, csomagolni is kellett, meg heggeszteni, és én kis heggesztőgéppel dolgoztam. De viszont már ott nem volt jó a légkör sem, meg az, hogy már úgy beszéltek velem, mint a kutyával. Az is mindenféleképp ott akartam én már hagyni. Lehet, hogy már nem fog találni magamnak munkát. Volt bennem egy ilyen érzés. Bementem a Kézenfogó Alapítványhoz. Ez a munkafelkészítő program, amiben részt vettem. Hogy ez lezajlott, és utána ajánlottam Miklós ezt a munkát. Egy kis kézbesítőként dolgozok. Nagyon szeretem csinálni, mert itt már 100%-osan nyugodtabb vagyok. Meg azt, hogy mindenki rendes velem. A csoportvezetőm is, a irodás kollégák is. Biztos mind ide jön? Igen. Hát van a titkárnő. Igen, mosolygós ő is, igen. De végülis meg az, hogy nem annyira öreg, hogy fiatal. Szépen szól hozzám minden, hogy hívják, kedvesen. Névnapomra végülis vett nekem valamit, amit én viszonoztam. Anyukám nagyon szeretem egy takarítógépet, akkor azt akarom majd neki megvenni hamarosan a takarítógépet. Amire vágyok már egy Discmanre, az MP3 lejátszót akarok majd magamnak majd venni. Nekem is vannak az vágyaim. Lehet, hogy én sérült vagyok, de a világ sem normális. Ez nem rossz mondat, végülis jó mondat szerintem. Azért nem normális a világ sem, hogy ilyenek az emberek, meg olyanok az emberek végülis, hogy nem egyformák.